Baumgartner Zsoltnak 3 kör jutott a Hungaroringen, Földi Tamásnak 4 Brnóban, David Coulthard kocsijával. Hogy a Forma 1 iránt kevesebb odaadást tanúsítók is értsék, Tamás, ez a hobbisofőr fiatalember, a földkerekség egyik legdrágább versenyautójával száguldozhatott, ami amatőrrel ezelőtt még soha nem esett meg. Azért mindez nem ment olyan egyszerűen, sok 100, sőt 1000 jelentkezőt kellett legyőznie, hogy ez a megtiszteltetés érje. Ez volt a várva várt pillanat szombat délután. Amint az olvasható a Forma 1-es versenyautó oldalán, a magyar Földi Tamás lesz az első olyan ember a történelem során, aki átlagemberként mindenféle autóversenyzői engedély nélkül kipróbálhat egy Forma 1-es versenyautót. Egész pontosan David Coulthard tavalyi autóját, de erről majd egy kicsit később. Tamás több éve dolgozik programozóként, a sportautók iránti szerelme azonban még gyermekkorában kezdődött, amikor csak teheti, gokártozik, s mint az látható, nem kevés sikerrel. Egy amatőrverseny alkalmával figyelt fel az egyik Forma 1-es csapat hirdetésére. A McLaren istáló ugyanis egy versenysorozat végén lehetőséget kínált arra, hogy egy hétköznapi ember száguldhasson a csapat egyik autójával. A szem előtt lebegett az a cél, hogy én legyek az egyetlen, aki beülhet David Coulthard autójába. Tamás a magyarországi gokárt és az osztrák vezetéstechnikai selejtezőt is megnyerte. Így ő indulhatott a brnói döntőben, ahol 7 másik nemzet versenyzőivel kellett felvennie a küzdelmet ahhoz, hogy vezethesse az áhított sportkocsit. Édesapja szerint egyébként Tamás már gyerekkorában is tudott meglepetést okozni. Kapott a nagyszüleitől egy kis autót, egy kis pedálos játékautót, talán 4 éves lehetett, és amikor ugye este abba kellett hagyni a napi szórakozását és beállni a garázsba, egy hátra Y fordulóval úgy beállt, soha senki meg nem mutatta ezt neki, hogy 2-2 centire volt az oldala és a kocsi hátulja a faltól. A versenyzőket a brnói döntőben egyre erősebb autókkal tesztelték. Különböző sportkocsikkal kellett száguldozniuk a pályán. David Coulthard és csapata pedig pontosan jegyzetelt. Ki, hogyan, milyen technikával vette a kanyarokat, melyik pilóta milyen gyorsan autózott a célegyenesben. A sorozatos kvalifikációk végén már csak a szlovén és a magyar fiú voltak versenyben. Tamás egyre jobban belelendült, nem csoda tehát, hogy a világhírű skót pilóta már jóval a vége előtt eredményt hirdetett. Figyelem magyarok, Tamás a legjobb! És nem is tévedett. Végül Tamás győzött, így ő próbálhatta ki 4 kör erejéig David Coulthard 2001-es versenyautóját. Óriási figura, de tényleg nagyon-nagyon remélem, hogy megnyeri, de ha nem, akkor is egy hatalmas nagy élménnyel lett gazdagabb, és vele együtt mi is gazdagabbak, mert nagyon jól teljesített. Amikor beleültem, akkor az egész világ az megszűnt, hogy csak a kocsi és csak én. Nagyon sok versenyző azért rontja el, mert nem gondolkodik. A Tamás rettentő jól gondolkodik, és átlátja a helyzetet, hogy mi következik akkor, hogyha valamit rosszul csinál. Teljesen másra számítottam, sokkal jobb, mint amire gondoltam. A gyorsulása, hát az első körben nem mertem nyomni, de itt a másodikban azért nyomtam végig padlókat egyenesekbe. Tamást egyébként komoly rajongótábor kísérte el, de végül nem csak ők, hanem a McLaren szerelői is meghajoltak a magyar fiatalember teljesítménye láttán. Ezek a felvételek pedig már ma reggel készültek. A hazai rajongótábor és a kollégák hatalmas felvonulást szerveztek Tamásnak. A szoftverfejlesztő, amint az látható, ma nem öltönyben és nyakkendőben ment a munkahelyére, hanem bajnokhoz és Forma 1-es pilótákhoz méltóan, mint az igazi sztárok.